Ja, micsoda? Lehatázták a fél klánt. Ja, Traviani a játék. Ó, most hirtelen nem tudtam, hogy mi van. Aha. Éjjel, akkor te nem aludtál sokat, várjál már. Something interesting, let me know. If it pans out into a full story, you'll be compensated. Welcome to SSNN, where the news. Ja, ez az újságíró csaj. If you're part of the David Barron fan club, try not to inflate his ego. Újságíró csajnak ledobjuk a sztorikat. Nagyon kedvelem David Barront, azt mondja, David egy hió egomániásnak tűnik. Én is örültem a találkozásnak. Mi a probléma David Barronnál? Ma kicsoda? Oké, legyen ez. Sorry. Long day. Longer night. Bejövök az ajtón, azt már panaszkodik, érted? How about a do-over? Még most mutatkozott. Nem mondod, nem láttál belőle még semmit. Hát az nagy hiba. Ez a játék, ez nagyon jó. I bet you have a story or two. I have a feeling about such things. Azt mondja, igazából a gyakornokot kért meg, hogy készítsek neked egy interjút. Nem neked, veled. Tommy did something useful? So you must be the captain of the Frontier? Rumor is there was a firefight at a mining installation. I'm interested only in primary sources. So things you've seen and or done that are newsworthy. Másfél hetekből ez megy. Igen, nem tudom megunni amúgy. What do you got for me? Azt mondja, ott voltam a Terrormorph támadásnál új Atlantison. Úgy, most lesz hír, amit lehet közölni. A lot of people were there. The accounts we've got were chaotic. What was your role in that? Azt mondja, én személyesen intéztem el azokat a terrormorfokat, megmentettem a napot. Összekörültével együtt sikerült elintéznünk azokat a gyilkoló gépeket. Jussi Vanguardban vagyok, és a terrormorf tevékenységet vizsgálom. The Vanguard was involved. That's good to know. The whole city is still on edge over the attack. We were fortunate, damn fortunate, that casualties were so low. Köszönöm, és nem lehet Cheetos. Egy hell, az szép reggeli. Az igen, egészség. Rémisztő sok tűzoló kell egy terrormorf kiiktatásához. Én csak a civilek védelmére és az életben maradásra koncentráltam, nem volt időm gondolkodni. Úgy éreztem, hogy élek, amikor minden kockán forog. Jó, legyen ez a civil megmentős. Ez tökéletes. Heck, the whole UC owes you a great debt. Any closing comments? I already have a good story here. Záró megjegyzés. Nem tudok aludni éjszaka, mert ki tudja, mikor támadnak újra a terrormorfok. Mindenkinek tudnia kell, ki áll mögötte, V-Victis. Hát ezt lehet, hogy nem nagyon kéne közzétenni. Azt mondja, a terrormorf management osztályt azért hoztuk létre, hogy ez soha többé ne fordulhasson elő. Az jó lesz. Középső válasz, ezt nem lett volna nyerő, mert ők úgy tudják 20 éve, hogy kivégezték a mókust. Itt most bedobtam volna ezt, akkor lehet, hogy háború lett volna. Na, hát azért a hírért nem 1800 kellett volna adni, nem 10 milliót, nem baj. Információim vannak a Geobank Aquila Cityben történt rablásáról. I'm surprised that branch has any customers left the number of times it's been held up. But I thought the Rangers had finally managed to get a handle on it. I heard there was a standoff. That true? Padhelyzet, volt egy kis padhelyzet. Azt mondja, én is először voltam ott, üdvözöljük Aquilában, ne törődjön a rablással. Nem hiszem el, hogy azt a bankot többször is kirabolták. I'd say I'm surprised. But this is my total lack of legyen padhelyzet. What happened to the robbers? Mi történt a rablókkal? Hát a rablók feladták magukat, mert már elbeszélgettem velük, hogy ez nem jó. Aztán mondja, tárgyaltam a bandával és lebeszéltem őket, ennyi. Meggyőzték őket, nem meggyőzték, én voltam. You did what?
I mean, you're well spoken, but a hostage negotiator? I'll do some research and make sure that checks out. Nem hisz nekem. These things are often messy. Any customers or Galbank staff get hurt? Szerencsére nem voltak áldozatok, mert csak nem is tudok sérültekről. That's really good news. Már profi vagyok. Usually, well, it's a different kind of story. Hát profik vagyunk. You were there. You were involved in resolving it. Any comment on the Freestar Rangers? Having another high-profile robbery in their own backyard is a bit of a black eye. Megjegyzés a Freestar Rangersről? Hát én is az vagyok. Kétségbeesett emberek kétségbeesett dolgokat tesztek, az őrszemekkel megakadályozták, hogy mészárlásba torkoljon. Huh. That's really good to know. Stories like this always fire up public outrage and Ebben az a jó, hogy én irányítatom a médiát is. Hogyha úgy vesszük. A Mainboard flotta megtámadta egy Argos bányászati létesítményt Vekterán. Mennyi ízét le lehetne kiadni? Ha összeadjátok, elég sok pénz kijön ám ebből. And you are an eyewitness with the courtesy to find us instead of being chased down. Refreshing. So what were the pirates doing there? It's not their usual MO. Azt mondja, hogy csillagkép rendelte meg az ásatást, a Mainboard flotta akarta a bevételt. Felügyomott vasat és néhány ritka ásványt bányáztunk, könnyű krediteket szerezni nekik. Hát, legyen ez. Bad blood between the fabled constellation and the Crimson Fleet? Has all the markings of what we in the SSNN call a story. Hát RPG játék szablanut. Most ha láttál Falloutot, akkor, vagy Skyrim-t, abban is kell beszélgetni, csak itt most olyan, hogy amit idáig csináltam, sok tevékenységet, abba, azt most így ilyen újságírónak leadom kreditért meg XP-ért. Minden normális RPG-be kell beszélgetni. Hát úgy képzeld el, hogy ebben a játékban van 200, nem is tudom hány ezer sor. Azt úgy kell értelmezni, hogy a Skyrimben volt 80 000, ebben meg azt hiszem 220 000, vagy mennyi van, 240 000 sor, szóval, ja. Ugye azért így a hollywoodi filmek elbújhatnak mögötte, nyilván. Én védekezésben a kezemben lévő bányász lézerre vettem át az irányítást, egymagam öltem meg az egész bandát, a bányászok összefogtak és visszaverték őket bányalézerekkel. Volt segítségünk barát a csillagkép tagja és robotja Vasco. How heartwarming. Constellation banding together with some dusty miners. I like it. This is a good local story. Plucky miners band together and punch above their weight. If you ever get more stories like this, drop by. And take this to cover any incidentals or 6 millió ember vette már meg. Az szép. Hát én nekem egyébként teljesen bejön. Én azóta mióta ez megy, én annyira élem a gémen, hogy nem tudom megunni. Van egy belső sztorim Ron Hope haláláról. Wow, harci gép, jó reggelt! We've got some other sources we've been interviewing, but I'd love to get your take on the record. So there was a mercenary company, the first, and they were involved in taking farmlands abban, hogy a Freestar kollektív vagy cseh. Extortion, death threats, murder, all of it. Is that right? Várjál, azt mondja a válasz. Amit az első tett, az megbocsátatatlan. A másik forrásodnak igaza van. Úgy tűnik nincs is rám szükséged. Ki a másik forrás? Optix, Brigitta, művezető? Nem fogom megmondani. Soha, de soha nem fogom kiadni. Valaki már elmondta neki a sztorit. Ja. Hát a Bethesdának, jó, ez most megint relatív, mert most kinek mi tetszik, de nekem összes Bethesda. Ugye én az évek, pont mondtam a múltkor havernak, hogy ezért szocializálódtam a Morrowind, Oblivion, Skyrim, szóval nekem ez a játék, ez ilyen csiszolatlan gyémánt. Ja, a Gotikon is, csak sajnos azok már ugye nincs, ez megszűnt. Sajnos a Piranha Bytes-osok voltak, ja, Piranha Bytes, az már ugye megszűnt. Ugye a Gothic 3-mal sajnos utána.
Pedig hát azt is szerettem. Csak azután öltem meg Ron Hope-ot, hogy megpróbált megvesztegetni és még rosszabbat. And all that money didn't help in the end. After all of that, the future of Optix is an open nekem az question. eredeti megvolt, én megvettem izébe, az a dobozos, vagy nem tudom minek nevezik. Any comment? Nekem máig itt van valahol a hivatalos lemez, és én végigjátszottam többször. Nem volt tökéletes, de valamiért engem az a világ annyira... Azt is éltem, na. Abban a korszakban nekem az valamiért tökéletesen megfelelt. Most ma, hogyha elindítod, akkor nem állja meg a helyét, se a harcrendszere, se semmi, de akkor nekem az hallod, le se tudtam tenni. Ugye milyen más botrányok, Optix, hogy mi mindenből keveredett, alapos vizsgálatot kellene indítani, annak ellenére, amit Rob Hope tett. Optix egy nagyszerű cég, tudom, hogy átveszi ezt a vihart. Ez jó lesz a második. I'm rooting for them too. Ez jó. Thanks. If you listen to the news, you'll definitely hear this. And írtottam benne az orkokat ezrével. Just a thought. Én nekem nagyon tetszett a gotik, én ezt nagyon-nagyon bírtam. My source is back. Here to report anything else? Nem akarok most interjút adni, hogy megy. Oké, elméletileg egyelőre itt leadtunk mindent, úgyhogy itt most egy darabig nem kell beszélgetni. Így gyorsan pár dolgot megcsinálunk. Találd meg a vészjelzést, ezt a vészjelzős küldetést megcsináljuk viszont, mert a hajóval kell menni, és ez tök jó. Kellene azért javítanunk, srácok. Ugye még tudnék fejleszteni a páncélzaton. Úgyhogy azt még gyorsan megnézem majd mindjárt a bázisomon. Viszont előtte tényleg legénységtagokat kellene még felvenni a hajóra, akik erősek. Ja, de dehogy is, nem tudok felvenni, mert kéne hozzá talent. Most jött eszembe. Kaptam én a tegnap szintet? Léptünk szintet, nagyszerű. Azt mondja, hogy szociális, ugye nekem ami kéne a hajó parancsnokság. Ja, hát több mint 6 pontot kellene még itt költenem, az nem jó. Gyorsan veszek ragasztót tőle. Azt mondja, hogy alumínium alkán, nem. Berillium nem. Igany, hélium. Hát úgy látszik, mégsem veszünk tőle ragasztót, mert nincs nála. Akkor csak menjünk innen. Oké, de akkor egyelőre nem foglalkozok a szettemmel. Na hajrá! X-Universe-okkal játszottál, nem? X-Universe nem ismerem. ...143, mi van megint nálam? Itt csak a fegyverek, oké, semmi. Hát rengeteg jó játék van, olyanok is, amiről nem is tudok én se. Hogyha megnézed. Ó, polimer.
Na, úgy néz ki, hogy a fegyvert azt maximumra kifejlesztettük, ez az. És akkor a ruha van, sisakmódosító, 2-es. Mik vannak itt? Polimer. Érdemes volt összedegetni ezt a sok vackot. Wolfram, 24 darab Wolfram kell a sisakhoz. Normálisak vagytok? A marha. Nagy szakító szilárdságú speedroin, az mi a szar? Szia Primo, jó reggelt! Nagy szakító szilárdságú... Hát ezt nem tudom, hogy honnan lehet előszedni olyat, de nincs. Elfogyott, nem is volt. Pisztácia kifogyott, csokoládé nem is volt. Hát kb. Most így állok ehhez a történethez én is. Oké. Inkább menjünk, csináljuk a küldetést. Na látjátok, ezekhez kell egy olyan outpost rendszert összerakni, egyébként azért éri megcsinálni, ahol emberek mondjuk termelnek ki nyersanyagokat, mert ugye nyilván nem csak bányászati nyersanyag van, de izé is van, állatokból, meg növényekből lehet szerintem ilyeneket összedni részbe, meg termelni, és hát azt tudom, hogy például ez most honnan jön elő. Pakító éhes. Pakítót már megsütöttük. Oh yeah! Na kérem, lebeg. Jött egy segélykérés az egyik rendszerbe, úgyhogy oda fogunk menni. Ez ilyen kis mellékküldetés, amiből ki tudja mi lesz, azt viszont látszik, hogy ó, ez 65-ös szintű hely. Az jó lesz. What? Miért nem tudok oda menni? Ugyanez két többszöri ugrás lesz, mert elég nagy a távolság. És már itt is vannak a fiúk. Ó, hányas vagy te, haver? $300 XP-t adott ez a... 300 XP-t adott ez az utolsó hajó, azért az elég sok. Persze, adják kreditet. 3600 kaptam. Na, látjátok, így kell megérkezni egy rendszerben, nem csinál semmit, elhúzott kétszer a lézerberendezést, aztán kapod a pénzt. Tökéletes, hát mindig így akarok jönni. Lehet, hogy érdemes lenne a roncsokat átkutatni, mert lehet, hogy van náluk olyan, ami kell a fejlesztésekhez, ilyen ritka fémek, meg ilyenek. Szerencsére egyébként nem lett olyan lomha a hajó, mert ugye szét lett szerelve mindennel is. Szia Klau, jó reggelt! Jaj! Mi újság van, Klau, mi újság van? Jó, úgy néz ki, hogy megvan mindenünk, mehetünk tovább oda.
Abba a rendszerbe megyünk. Na várjatok. Uha, ja, értem már. Megint vettél valamit? És akkor jó helyre kerül. Persze kisorsolom majd, annyi, hogy berakjuk a izére, jó? A délutáni adásba majd a sorsolást, ha az úgy jó. Egy felvadász. Oha, ő is engem akar. Köszi szépen, Floe, egyébként nagyon aranyos vagy tényleg. Délután mikor kezdek? Hát most sűrűre rakom, mert ugye majd Pinocchiozok 5-től, és hát már előtte még folytatni akarom a Starfieldet, mert be kéne fejezni küldetéseket. Úgyhogy szerintem 2-től már tolom neki majd. Na, itt lehet, hogy megmurdelek. Bár erős a pajzsom, szóval nem hiszem, hogy megmurdelek, de... A rohadt életbe már. Mocskos fejvadászok. Ja, ez 44-es a koma-e? Ja, hogy csatahajókkal vagytok. Aha, így értem, hogy mi a probléma. Hát újra töltés lesz komám, mert ott fogok megdögleni, ahol vagyok. Ezek nagyon erősek, hallod? Mi a szar van itt? Oh! Javítsátok a hajót, már meghalunk! Mi a fasz? Na jó, hát azért ez túlerő volt, egy 5 hajó ellen. 5 és mindegyik 40 pluszos. Oké, megvan a kihívás. Ők azok? Open fire, ott az open fire. Most én támadok elsőnek mocskos nyomorút. Egy megvan, ennyi. Most nem válaszolok a rádióadásra, nem azonnal támadok, és akkor így van, egál. Velem ne szórakozzanak. Oké, most kicsit lassítunk, bejövök a szikla mögé. A pajzsnak vissza kell töltődni, mert nem állunk olyan fényesen. Mondom, a pajzsnak vissza kéne töltődni, haló? Köszi. Alakul ez. Nincsen baj. Szépen itt, azaz, ellavírozgatok. Ja, ezek ilyen nagy hajók. Azt a rohadt életbe. Hát igen, 4 ilyen megtámad, azért ezek meg tudnak szivatni rendesen. Hát komo, most jövök érted. Oda néz egy csillaghajó. Fegyverzetem erős, csak hát... Oké, fasza. Hát nem tudom azt mondani, hogy ez kellemes volt. Viszont a hajó alkatrészt dobtak, innentől kezdve igazából mindegy.
A raktérből kiindulva, vagy a rakományból kiindulva, ezek tényleg nagyobb hajók voltak, mint az enyém. Fejvadász kapitány, na nézzük, hogy mi volt nála. Fejvadász, mi az a sok cucc? Ásvány lelőhely. Ja, mert a meteort, hogy szétlőtték, gondolom mi. Aha. Oké, amúgy most jók vagyunk. Szia, Abciboly, jó reggelt! Jó, hát lesznek itt még kemény csaták, azt már látom azért, ahogy kielelődik fel a szinte, hogy fejlődök. Azért megkapom a tutit rendesen. Na, mehetünk a következő rendszerbe. És akkor hogyan van az összekapcsolódás? Elvileg... itt van, ugye? De hogyha nem tudok elutazni. Létezik ilyen? Miért nem enged ide? Hatótávon kívül, az kamu. Ugrási táv 16 LY, de hát az nem létezik. Hát elméletileg kéne, hogy tudjak menni. 16 fényévet tudok ugrani. Lehet, hogy ki kéne cserélni a hiperhajtóművet. Nem tudok oda menni. Hát ez bukta. Jó, nem baj, tanultunk ma is valamit. Azt mondja, hogy a Vol 2 rendszerre el kéne menjek. Várjál, lehet, hogy megsérült a hajtómű rendszerem, és én nincs megjavítva. Létezik az? Pedig nem. Ó, várjatok, lehet, hogy bebagolt a játék. F5-ös mentés, F9-es újratöltés. Most fura, hogy nem tudok se előre, se hátra mozogni. Na most nézzük meg. Nem, tényleg nem tudok oda menni. Hogy a francba. Elmegyek a saját rendszerbe, azt megpróbálok cserélni Gravit hajtóművet, mert úgy látszik, hogy ez gyengécske. Akila város, nézzük. Szia Pulai, nem, értem, mit akarsz mondani, de be se kapcsolja a rendszert, piros marad az összeköttetés részt, nem is, hiába teszek pontot, azután is ráérne, hogy már megvan a útirány, viszont az útirányt se tudom kiválasztani. Ez az, hogy a gravi hajtómű kevés már oda. Energiát azt mindig ráérsz akkor tenni, mikor már megvan az útirány. Mert a rendszert meg a gombokat attól bekapcsolja a műszerfalon, hogyha az útirányt ki tudod választani, csak annyi, hogy nem indul el a számolás. Kell egy jobb gravihajtómű a gépre, szerintem ennyi.
Na, mi kell nekem? Gravihajtómű. Elvileg ez az, ugye? Ez a gravihajtómű 1004-es. Gravitációs ugrás, tolóerő 19, maximális teljesítmény 9A osztály, gravihajtómű sebesség 80. Mindjárt megnézem, hogy mik vannak. Szerkezet, fegyver, leszáll rakománypilóta, dokkoló, hajtómű. Üzemanyag leszálló, gravitációs hajtómű. Ez lesz az. Na nézzük. Mit tudunk bepörgetni. Gravihajtómű sebesség 261, gravitációs ugrás, tolóerő 45. Hát igen, itt azért vannak elég cudar dolgok. Olyat kéne, ami de kompatibilis. 19/80. Na nézzük, ott van egy 30/155-ös. 10-es a maximális teljesítmény, ez B-osztály, az igaz, viszont nem rossz. Na de bad. Ezt kicsapjuk innen. Ez A-osztály 919-es. Semmiképpen nem kéne nagyobbat rakni szerintem. Hasonlót kéne rakni. Ez melyik típusú, ami itt van? De fura, hogy A-osztályt ír. Pedig ahhoz képest elég gyatra, az C-osztály. Jó, mindenképpen szerintem ezt ezzel kéne összehasonlítani. Elvileg ez tuti. Na. Mobilitás kicsit csúszik. Elvileg jók vagyunk. Na most próbáljuk ezt meg még egyszer. Az elején ne támadjatok meg. Hadd nézzem a útirányt. Na, látjátok? Már engedi is. Nem visszafele. Nem visszafele számolja. Előrefele számol. Nem tudom ám, kérdezem. Célja jobb. Aha, jó, lehet, hogy ez fölfele számol. Mert ugye én mindig úgy számolok, mint a osztályzás, hogy A-osztályozás, hogy az A az mint az iskolában, hogy az A a legjobb, ugye. A és akkor B, C, C, hogy az megy lefele. Mint a minősítésben, tudod? Na, a lényeg az, hogy működik, tudunk menni. Ez ennyi kellett. Nagyobb gravi hajtómű kellett. Királyság.
Elméletileg megjöttünk a rendszerbe. És akkor ez kell. Na, ide kéne jönnünk, nézzük. Nyomok egy teliszkent. Aha, és akkor ide kell lejönnünk, innen jött a segélyhívás. Kiváló. Jó, hát most ugye ezt a gravi hajtóművet, amit felraktam, ez majdnem dupla olyan erős. Hol vagyok? Nem úgy volt, hogy amit szkennelek. Nyomon követett erőforrások a kézi szkenner használatakor kiemelésre kerülnek. Ja, az erőforrások, jó, semmi? A is the worst class and C is the best. Upgrading is easy, it's finding a ship service. Ja, aha, oké, kösz. Az robot? Igen, itt ez egy robot. Lóbiás. Outsider. This is an undisclosed secret location. Please identify purpose or depart. Megkaptam a segélyhívást. Acknowledging receipt of emergency request. Explanation deemed acceptable. Clearance granted to Crucible. Outsider will deliver 150 units of copper. Compensation will be dispensed. Tobias, stand down. We have a visitor. Kik laknak itt? End of conversation. Hánkozul, szia. This is incredible. For so long we hoped for any visit, and the day has finally arrived. Itt vagyok, megjöttem. Ez már jobb fogadtatás. I wish it were even better. Your arrival is truly an historic one, but many fear what it portends. The societies have closed their doors and are arguing about what to do, while the rest hide to see which way the wind blows. Franklin would know what to do. He's the oldest among us. You should talk with him. Akkor megkeresem Franklint. Give it time, and I'm sure the others will come out. For curiosity's sake, if nothing else. Na kérem. Igen, és most hol van ez a Franklin? Hol bujkál ez a Franklin gyerek? Beszéljünk Franklinnel, aha, és hol van? 65-ös szintű ez a bolygó. Lesz a Franklin, csak valamiért 2 vesztett trackkel, azt meg kell szüntessem, mert így nem jó. Látom, így, oké. Na így fasza. Cézium van itt. Hát van neki azért, van neki. De mivel benne van a Game Pass-ba, így kipróbálható szerintem. De egy furcsa régi időkből származó felszerelés, és az akcentusa is furcsa. Maybe an introduction. I am Franklin Delano Roosevelt.
Roosevelt. Roosevelt, tudom, hogy már hallottam ezt a nevet, de persze, elnöknév. Azt mondta, hogy leszármazottja. I was an American president. Well, not literally, but in a sense I was. Everyone that lives here are clones. Some of us are clones of the greatest figures of history. Nem mondod. Well, we don't rightly know. Klónoknak azt a... Ez tényleg az, mert klón. We are brought back. I cannot imagine how strange this must sound to an outsider. Mindenki, aki itt él ezen a bolygón, az egy klón. Találkoztam már furcsább dolgokkal is. Then you must live a remarkably interesting life. After decades, centuries of trying to figure it out ourselves, there is so very much we don't know. Na milyen vasad van, szavlanut? The robots clone us for a reason. Their so-called mission. But what that is and what we should do about it is something the societies disagree about. Sometimes violently. It's best you meet with the other societies, and after, I promise I'll explain the pragmatists' position on matters. Oké, alig várom, hogy lássam, kivel találkozom legközelebb. Tartom az ígéreted, Franklin. Nem akarom, hogy átadjanak a többieknek, válaszokat akarok most. Mit tudsz mondani a küldetésről? Please do. Word has been sent, so the street should be full again. There is more I would talk with you about, but I would not take advantage of your ignorance. Go speak with the Monirinas and Genghis Khan. G.Skill. Az igen. Nem mondod komolyan, kik vannak még itt? Azt hittem, ez maga Pocahontas, de azt nem az. Welcome to town, stranger. Consider me part of the welcoming committee. Wyatt. The name's Wyatt Earp, and I'd be most pleased if you'd use one of the spare rooms during Milyen your laza stay. poncsója van, mint a Star Wars-ba. Modest fee, of course. Nem gondoltam volna, hogy Wyatt Earp egy szállodát vezet. Azt hittem, Wyatt Earp sheriff volt. He was, and I try to be. I do the best I can to uphold the law, but the societies make that difficult. I expect I've had as much success restraining Genghis as the Chinese did. I do what I can. Roosevelt and I are both of the same mind on that. Akkor a törvény szegésemet a minimumra szorítom, szóval tudok segíteni. That's a generous offer. I might take you up on it. Well, I hope you enjoy your stay. And by the by, I may have access to some essentials I've picked up over the years. Happy to sell them to you. 10-60. Hát, lovon talán. Ja. Szerintem. Mármint így elmenne rajta, de biztos, hogy a minimum beállításokkal. Hopefully you take fancy to something. A pleasure talking with you. Jó, és akkor még két személlyel kell beszéljek. Szép egy hely ez is. Mert az kerítésen kívül van. Aha. Az anyátok, úristen itt. Genghis Khan pisztolyjal a kezébe. The man from the stars, come to see me.
And you're not afraid to get your hands dirty. I guess the world out there is not so different than here. Genghis Khan. Szia, Musú! Pleasure to meet you. Nem viszi? Sokat civilizáltabb vagy, mint vártam. Te vagy az egyik legszörnyűbb mészáros történelemben. Nem tudom elhinni. De tényleg Genghis Khan vagy. Manners cost me nothing. But make no mistake. I will do whatever it takes to escape this prison. I am pleased that the dangers out here are of no concern to you. You cannot be fully human if you trap yourself behind walls. Jó viseled magad itt kint, azt mondja, még mindig nem hiszem el, hogy Genghis Khannal találkoztam. Tarts a távolságot. The robots taught me many things any Mongol would know. So, hunting game, even such as this. 1078 GB minimum kell neki, hát. Jó, de hát hogyha most megnézzük a kiadási dátumát ezeknek a konfigoknak, azért az már szerintem 5 év legalább, sőt, több. But that is blind arrogance. We are just people, same as you, same as anyone. Azt hiszem, hogy az, hogy egy DNS-t osztozunk, figyelemre méltó emberekkel számít valamit. Perhaps you are right. Certainly, many in Crucible would agree. A kérdés csak az, hogy honnan szereztek a Genghis Khanból DNS-t. Too many of the others grovel at the feet of the damned robots, trying to play their roles in a broken game. The renegades will not submit, and one day we will be free. Ha te lázdók olyan kemények vagytok, akkor nincs szükségetek rám. Szóval mi az? Crucible egy börtön. A prison of the mind and the body. Crucible holds out a throne and says, obey, and it is yours. But thrones are meant to be taken, not handed to you by a machine. But it is a tantalizing lie that keeps the others in line. Were it that easy, I have died a dozen deaths trying to find a way out of Crucible. You get too far or disobey too much, then death. Crucible holds our lives in its hands. But now the robots have made a grave mistake. You can go where none of us can. You hold our future in your hands, and all the societies know it. Köszönből csinál, az rossz. Felszabadítalak, úgy érzem, sok ember fog szenvedni. I sense fire in you. Good. You will need it. I propose this. The robots come from someplace far to the east. We call it the facility, a place none of us can get to. But with you and your starship, it would be easy. Go there and break our shackles. Set us free. Assza. És még egy ember van itt, akivel beszélni kell. Ez ki? Ez valami egyiptomi. Good. Know that you stand before Queen Amanirinas of the Kush. Amanirinas. Queen of a dead kingdom on a dead world. But I earned my name, and even the sands of time cannot take it from me. Azt mondja, örülök, hogy megismerhetlek. Felség. Your courtesy is appreciated, even though it rings hollow. My subjects are all dust. If you don't believe me, know you are not alone.
Some clones deride me behind my back. I know this, but I feel in my bones that I am a Manirinas for true. The great and the terrible. To those who would oppose me, I remember things no one has told me. Memories of faces, betrayers, lovers, allies, and enemies. And the smells. The right scent. And I close my eyes. And I can picture all of it. Ja, hogy ez a klónozásos sztori? Igen. It aches my heart. My home. My kingdom. Tehát te vagy a reinkarnációja, visszatartom az ítéletemet. Csak ugye kicsit ott vérzik a dolog, hogy például egy G.Skill meg ez is, hogy honnan lenne DNS-ből ugye klónoznak. However, on Crucible I still lead. Have you heard of the believers? Have you heard of the mission? We are the ones who will take our rightful place in these settled systems to bring in a new glorious age and break the endless cycles of oppression and greed. Azt mondja, és azt akarod, hogy segítsek ebben. If we could do it ourselves, we would have, years ago. I do not care if you think my plan is insane. But what I want, what we want, is a chance to prove to the facility we are ready. When someone has achieved their potential, the facility is supposed to set us free among the stars. But the machines have been breaking more and more. Oké, igazából majdnem mind ugyanabba a hitben vannak, hogy ugye a gépek fogságában vannak ők itt. Mondd el, mire van szükséged. I need you to go to the facility. I imagine Genghis has already told you about it. All the society leaders know it's the key, but only an outsider can get there. Please, investigate it. See if it can be repaired. Then return to me. Jó, be kell mennünk valami létesítménybe, ez jó hangzik. Menjünk akkor oda. Jó, beszélnek újra Franklinnel, és akkor elméletileg megnézzük, hogy hova is kell menni. So, you have heard from the other societies. I must confess I'm very curious what an outsider thought of them and their positions. You might be the first objectively neutral party we've ever come across. Mindig próbálom felfogni ezt az egészet, Genghis-nek igaza van, ez egy ketrec, és a népednek szabadságra van szüksége. Azt hiszem, az eredeti énetek nagyszerűsége még mindig bennetek él, gondoljatok bele, mire lennétek képesek. Takes more than a great person to achieve great things. Their traits need to match the circumstances. I fear we would be ill-equipped to do anything except sow chaos. The facility has gathered some of the most obstinate and dangerous personages throughout history. It has told them that they should lead in a golden age via whatever means they see appropriate. Setting us all loose, Barda as a whole, would invite disaster. We are barely fit to lead ourselves. Mondjátok el a terveteket. Certainly. It is evident that the facility is decaying. It is both unsustainable and unwise for us to fix and maintain the status quo. Our community must be weaned off the machines, learn how to build, grow, and govern ourselves, allowed to raise families so we can pass our lessons to the next generation, and to die when our allotted time is finished. One day we will be worthy of going to the stars. We are just not there yet. Azt mondja, ez egy jó cél, számíthatsz rám. Igazából nem mond hülyeségeket. You have no idea how profoundly grateful I am to hear that.
Go to the facility and see what can be done. Jó, és akkor most tudunk menni. Listen, it's not safe to talk here. It's about Roosevelt. There's something you need to know. Na, mit kell tudni? Van valami mondani valami, hogy csupa pió vagyok. Thank you. There's a, well, cave just outside town. No chance of us being listened in on. Please, come as quick as you can. Ideally, before you go to the facility. Oké, ne félj. Azt mondja, bármi is, ez meg tudlak védeni. Ha annyira fontos, akkor most elmegyek. Ajánlom, hogy ne pazaroljam az időt. I'll meet you at the cave. Jó. Valamit akar nekünk mondani ez is. És akkor ez így már 2 darab küldetés. Létesítmény, először azt mondta, hogy mielőtt a létesítménybe megyek, menjünk a barlangba beszélgetni, akkor menjünk oda. Azt mondja, arra van a barlang. Úgy, és akkor ki kellene lendülni innen. Tökéletes. Nem kell túl sokat jönni, mert itt a barlang amúgy. Miért érzem úgy, hogy ezek engem meg akarnak ölni? Nem tudom, hogy F5-öt azt mindjárt kifogy a játék. Azt hittem. Itt van 2 ilyen palack, hát nem vagyok benne biztos, hogy ez... Szerintem rám akarják omlasztani a barlangot. Hol az ember? Picit le van maradva, nem?